Sziasztok! Ez itt az iskolai.hu! Én most YouTube videót veszek fel. Mi ennek a neve? Nem tudom. De most YouTube videót veszek fel. És ki fogom rakni az összes egyszerűen, de vagy iskola.hu. Vagy iskola.hu. Vagy hülye nevet. Maradjatok már, videót veszek fel. Vissza kell menni, mert órán van, úgyhogy itt hagyom őket. Szia! A folyosón előtt ott szépen Ide nézzetek, légy szív. Negyedikák, köszönöm a mai órára tevékenységeteket. Ismét. A B-monok Ötödikben találkozunk.